Volt egyszer egy kiskacsa, aki nagyon szeretett volna a világot látni, de mamája sosem vitte sehová, ezért aztán egy szép nap fogta magát és elindult egyedül. Ment, mendegélt és egyszer csak találkozott egy kisegérrel, aki udvarias cincogással köszönt neki. Cincin ismételte mindegyre és csodálkozott, amiért nem kap választ. De a kiskacsa sajnos nem tudott beszélni. Később más állatokkal is találkozott, először egy kismadárral, azután egy bocival. Mindketten szépen köszöntek a saját nyelvükön, csiripeléssel, illetve múzással. A kiskacsa megpróbálta utánozni őket, de sehogy sem sikerült. Közben kacsa mama kétségbe esetten kereste kiskacsáját, és amikor végre rátalált, boldog hápogással örvendezett. Háp-háp, ízlelgette a kiskacsa az anyai szót, és nem győzött betelni vele a hazafelé vezető úton, boldog volt, hogy már ő is tud beszélni.